Zárt körül, mégis ünnepélyes keretek között koszorúzta meg Babits Mihály szobrát a Szekszárdi Kulturális Központ stábja. A gesztus egy most induló nyilvános programsorozat kezdő akkorja lett volna áprilisban, ugyanis a Babits, a ház, a kulturális központ, nagyon sok neve volt már az elmúlt 5 évtizedben, fennállásának 50. évfordulóját ünnepli az idén. A Babits Mihály Kulturális Központ online programsorozata pénteken startol az intézmény videó megosztó oldalán. A programokról és a pontos időpontokról pedig a közösségi háló segítségével informálják az érdeklődőket. A meghitt belső megemlékezés keretein belül Németh Judit elszavalta azt a verset, amit szintén ő adott elő az 1970-es átadáson. Az eseménynek megfelelően a Tolnai megyeszékhelyen 137 éve született Babits Mihály versét hallhattuk a tiszteletadás után, az Édes otthont. S mikor a kályha tüze pattog, mikor a szoba jó meleg, halkan a régi óra kattog, és jégcsapot olvaszt a gyerek. Bennyájas körtől víg az asztal, s a meghitt lámpa gyúl korán. Bár új hó ablaknál marasztal, merengni lepke záporán. Édes az otthon. Nagyon szerettük volna, és én is nagyon szerettem volna, és szívből sajnálom, hogy azt a méltó módot, hogy ez a ház tele legyen az évforduló alkalmából, az ünneplésen, hogy itt élettel legyen tele, hogy minden csoport itt lehessen, hogy együtt ünnepelhessünk valóban, akár kocincsunk, akár történeteket meséljünk, hogy ez sajnos nem valósulhatott meg. A kollégáim is ezen dolgoztak, ők is nagyon sajnálják ezt, hogy így alakult, de nem szeretnék titkot elárulni, talán erre majd még lesz lehetőségünk.